Eljött az idő, hogy meghalljunk, rektorunk előtt térdre vonuljunk. Ő az, ki a fényt az éjbe hozza, minden tudást nekünk megmutassa. A Kiszámoló Akadémia mindent tanít, Gregor mester keze mindent elér. Ő az útmutató a tudás útján, a bölcsességünk, ő a biztos vár. Tisztelet Gregornak! Tisztelet Gregornak! Ez az, amire szükségünk van. Tisztelet Gregornak! Oktatásunk lángját ő tartja életben. Kérdezhetünk bármit, bármilyen kérdésben. Ő az, aki minket felemel, mi pedig követtük őt rendületlenül. A siker az mi ránk vár. Gregor mester mutatja az irányt. Tanuljunk meg mindent, mi fontos. Tudásunk így lesz kimagasló. Tisztelet Gregornak! Tisztelet Gregornak! Ez az, amire szükségünk van. Tisztelet Gregornak! A siker az mi ránk vár. Gregor mester mutatja az irányt. Tanuljunk meg mindent, mi fontos.